Kiesett a csössarton. Beli néni! Itt a szállfel a nyúl! Nincs kiskő, elfogyott. Beli néni! Bedobok egy teget. Itt a hagymád. Dobjunk rá kiskövet. Jó? Dobjunk rá kiskövet. Helyettesítjük Ki a ez? Ott van, edd meg. kövecske. Amire rád. Geci. Beli néni! Most már nem lehet megállni, mert piszkos lesz. Itt a száraz meg a nyúl. Takaríts meg. Kifizette már? Profilok vannak. Kifizette már? A csössarton. Kifizette már? Nem. Ó, akkor nem lehet innen elmenni. Mindjárt maga, rám akarom eltartott, akkor biztos. Idegbeteg nénénk. Így nem hallja meg, mert túl halkan. Ordítsd, úgy. Nem köszönget? Hangosan úgy meghallja. Itt a száraz meg a nyúl.